Négy szicíliai várost fogok most megnézni egymás után: Augusta, Noto, Modica és Ragusa. Kicsit olyan felfedezőnek érzem magam, mert egy lélek sincs erre. Az augustai, egykori, középkori várnak az oldalában vagyok, ami eléggé el van hanyagolva. Ezek a városok, amiket megnézni tervezek, ezek kívül esnek a turisták által frekventált útvonalakon, úgyhogy minden bizonnyal valamilyen új élményben lesz részem itt. Hát Augustát nem ajánlom senkinek még egy 2 órás megállásra sem. Legalább ebédelni próbálok, de éttermet sem nagyon találtam eddig. Hát végül is egy pékségben azért találtam valamit. Végre megtaláltam a főteret itt Augustában, ahol a templom van, illetve gondolom, hogy a városháza, de embereket itt sem nagyon látni. Egy újabb, talán őrültnek tűnő ötlet: Notóban, ebben a szép barokkvárosban leszálltam a vonatról. Sajnos a menetrendek miatt mindössze 60 percem van felfedezni ezt a várost. 10 perc alatt már beértem a belvárosba, úgyhogy ha a visszautat leszámítjuk, akkor is több mint fél óra marad a kellemes belvárosi sétára. Az egyik templomnak a tetejére föl lehet menni, úgyhogy a kilátást semmiképpen sem hagyom ki. Ez újabb 10 percet biztos, hogy igényel. És ismét egy hegyre épült városban vagyok, Ragusában. Csodálatos, ahogy Isten helyettem is szervezi ezt az utat, mert a vonatpótló buszról tulajdonképpen Modicát, az előző várost úgy, ahogy láttam,
El kellett dönteni, hogy ott maradok éjszakára, de inkább átjöttem ide, és ez jó döntés volt. Most keresek egy szobát. Itt a Hotel Montrealban. 50 euróért találtam egy nagyon kedves szobát. Körözök itt a teljesen kihalt Iblai utcákon, már többször láttam a dóm kupoláját, de nem akarok azonnal oda menni, késleltetem egy kicsit. Benézek ide is, oda is. Nem akarom, hogy túl hamar megtörténjen. Most megyek egy kicsit az ellenkező irányba, hogy ne túl gyorsan lássam meg. Most már mindjárt ott leszek. És itt van. Sajnos zárt ajtók mögött, de itt van. Gyönyörű. Reggeli torna helyett egy sétát teszek még reggeli előtt itt Ragusában, hiszen rengeteg a lépcső, mint a hegyen épült városokban általában. És itt van ez a gyönyörű zöld rész, egy park a két városrész között, amiket egyébként hidak kötnek össze, 3 nagy híd, és a hegy tetején pedig lehet látni már a modern városnegyedeket. Ragusa óvárosa a dómmal pedig a túloldalon található. Elég kalandos itt. Ez a kiépített, de eléggé benőtt, elhanyagolt út vezet le a patakig. Akkor is kipróbálom.
Már én kérek elnézést, mert annyira minden együtt van, madárcsicsergés, jó levegő, zöld, gyönyörű kilátás, kultúra, eszenciálisan van itt meg. De az jutott eszembe, hogy nagyon sokan tévesen a kedvüket az életmódjukhoz igazítják. Ha rosszul megy, akkor a kedvük is rossz. Pedig meg lehetne fordítani. Hogyha egy jó kedvű, egy életörömmel teli helyzetbe tudná magát kihozni, akkor az életmódja, az életmenete is ahhoz igazodna. Úgyhogy mindenkit biztatok, hogy utazzon, menjen el felfedezni, keresni. Ma már nem olyan drága, mint régen, vannak ennek módjai, lehet, hogy azt majd összefoglalom egyszer egy videóban. És a másik lehetőség pedig a lelki utazás. Megkeresni azt a világot, azt a túlsó világot, bekopogtatni oda, és aztán be is lépni oda, amit Isten nekünk készít. Tehát így is lehet utazni, és talán még jobb eredményre is vezet. De Isten fantasztikus ajándékokat készített el már itt ezen a földön is mindannyiunknak. Úgyhogy kalandra fel! Olaszország valószínűleg legelhanyagoltabb vasútvonalán érkeztem, Gélába. Egy kedves helyi fölajánlotta, hogy körbevezet. Franco, tőzsgyökeres gélai. Csak az útirány felől érdeklődtem, de kötelességének érezte, hogy saját autóján megmutassa a városát. A Gélai Régészeti Parkban vagyok, ahol a Krisztus előtti 4. századból származó görög falak maradtak meg. A várost ezek a falak vették körbe, és tulajdonképpen ez kevésbé ismert terület, mint Agrigento, de annál régebbi romokat találhatunk itt, hiszen tulajdonképpen a gélaiak mentek ki és alapították meg Agrigentót. Franco elmondta, hogy 50 évvel ezelőtt volt Géla igazán szép, és ez meg is látszik rajta, most már egy kicsit megkopott, pedig egy hatalmas olajfinomító épült a határába, talán ennek is köszönhető a változás.